Szeretettel köszöntök mindenkit! Ebben a videóban most arról fogok beszélni, hogy milyen módon tudják a csalók ellopni az adatainkat, és szélsőséges esetben a pénzünket is. Tehát mik azok a jelek, amikre oda kell figyelni, hogy ne legyünk csalások áldozatai. Az egyik a típus, nagyon elterjedt típus, amikor e-mailben, SMS-ben valamilyen linket kapunk. Ezekre a linkekre nem szabad soha rákattintani, semmit nem szabad ilyenkor, pláne adatokat megadni. Itt a PayPal nevében, látszólag a PayPal-tól kapunk egy üzenetet, hogy korlátozták a felhasználói fiókunkat. Bevett sémája a csalóknak, hogy valamivel ránk ijesztenek, valamit korlátoznak, valamit blokkolnak. Ha ilyet kapunk, egyszer csak a semmiből nem számítunk rá, akkor mindig gyanakodjunk. Érdemes ilyenkor odavinni a kurzort és megnézni, hogy milyen linkre akar minket vinni. Sok esetben ugye semmi köze nincs a PayPal hivatalos oldalához, és ugyanígy nagyon fontos megnézni azt, hogy honnan érkezik mondjuk egy e-mail, vagy milyen linkre visz minket, mert sok esetben a hivatalos oldalak dizájnját lemásolva hoznak létre weblapokat, és utána ott jelentkeznénk be, de egyébként a csalóknak adjuk meg az adatainkat. A PayPal esetében is ez volt a helyzet, tehát egy olyan oldalra vitt ez a link, ami nem a PayPal-nak az oldala, de az adatainkat kérik, külsőre úgy néz ki, tehát ellopták a dizájn, és itt a weblap az, ami mindig lebuktató, tehát hogy nem a PayPal hivatalos oldala. Ilyenkor, hogyha kapunk egy ilyet, akkor, és nem tudjuk, hogy az valós-e, akkor menjünk az adott szervezet hivatalos oldalára, és ott jelentkezzünk be. És ilyenkor sok esetben kiderül, hogy semmiféle felfüggesztés nem történt. Tehát amikor rákijesztenek ezek az e-mailek látszólag valami cég nevében, akkor először gondolkodjunk, ne cselekedjünk azonnal, mert érzelmeket keltenek, ránk ijesztenek, és pont ez a cél, az érzelemkeltés, a kritikai gondolkodásunkat kikapcsolják, és azt fogjuk csinálni, amit ők akarnak, engedelmeskedni fogunk nekik, tehát ezt nagyon-nagyon tetten kell érni. Ugyanez a Netflix kapcsán, hogy blokkolták az előfizetési fiókunkat, itt egy gyanús linket kapunk, senki erre rá ne kattintson, a Netflix nevével mostanában rengeteg visszaélés történik. A következő ilyen módszer, amikor nem linket küldenek, hanem egy csatolt fájlt küldenek az e-mailben, semmiféle csatolt fájlt az ember ne nyisson meg, ne töltsön le, mert vírus telepít a gépére sok esetben, tehát kémprogramot, vagy mind a kettőt, vagy akár az adatait megsemmisíti, tehát nagyon-nagyon óvatosnak kell lenni ezzel. Mókás képeket, mókás videókat ígérnek, vagy mondjuk kapunk egy üzenetet a Messengeren, hogy ez a videó, ezen a videón te szerepelsz, vagy úgy néz ki, mint te, soha rá ne kattintsunk ezekre, mert vírust tartalmaznak, kémprogramot tartalmaznak. Szintén csatolt fájl érkezik ehhez a e-mailhez kapcsolódóan, erre se szabad rákattintani, tehát ez vírust telepít a gépre, ami utána lekódolja a fájljainkat, és különböző összegeket kell befizetni azért, hogy visszakapjuk a fájlunkat, aztán vagy visszakapjuk, vagy nem kapjuk vissza. Mindig meg kell nézni a feladót, tehát a feladó e-mail címét. Itt például ez egy nagyon gyanús e-mail cím, tehát ezt nem is tudnám mihez kötni. Tehát általában mindig van valami lebuktató jel, ez a jó hír. A rossz hír az, hogy ezeket egyre nehezebb megtalálni, tehát folyamatosan fejlődnek ezek az átverések. De szerencsére mindig szokott valami jel lenni. A másik ilyen trükk, amikor pénzátutalását, konkrétan már pénzátutalását kérik e-mailben vagy SMS-ben, ez az úgynevezett spear adathalászatnak az egyik példája, amikor ismerik névre szólóan, hogy kinek küldik az üzenetet, név szerint szólítják meg, tehát ezzel bizalmat keltenek, és akkor így kérnek valamit, pénzátutalást ide-oda, amoda. Ez főnök nevében írt üzenetekre is jellemző, hogy elfoglalt a főnök, és akkor valamire megkéri a munkatársát, de nem a főnöktől érkezik, és ilyenkor nagyon-nagyon meg kell nézni, hogy konkrétan milyen e-mail címről jött az üzenet, mert akár csak egy betű eltérés is lehet a főnök hivatalos e-mail címe, meg az áll e-mail cím között, amiről érkezik. Tehát a részleteket kell mindig megfigyelni, az ördög a részletekben rejlik, és ez ezekre az átverésekre is minden esetben igaz.
A másik, amikor telefonban kérik pénz átutalását, erre tipikus példa az, amikor egy bajba jutott barát, bajba jutott családtag nevében hívnak föl valakit csalók, sok esetben egyébként idősek azok, akik ennek az áldozatai, ezek a klasszikus úgynevezett unokázós csalások, ezek nemzetközi szinten is léteznek, és hogyha valaki látta a Tinder Swindler című filmet, az egy tipikus példája volt annak, amikor érzelemkeltéssel alapozva hogyan tud valaki pénzt kicsalni másoktól, úgyhogy a bizalmat teremt, és aztán hirtelen valami szörnyűség történik vele, megtámadják, vagy nem emlékszem el pontosan ott mi történt, és akkor erre hivatkozva kért segítséget és pénzt a hölgyektől ez a csaló. Tehát ezekkel legyünk nagyon-nagyon óvatosak. Ugyanez a kategória, amikor egy bank pénzintézet nevében hívnak fel minket, és akkor gyanús tranzakciók történtek a számlánkon, és akkor ezt úgy tudjuk megakadályozni, hogy biztonságba helyezzük a pénzünket egy olyan bankszámla elkülönített bankszámla számra, amit ők megadnak, és akkor ilyenkor a csalóknak utaljuk át a pénzt. Tehát telefonban is vannak ilyen pénzátutalások, gyanakodjunk mindig, hogyha ilyenre kérnek, akár e-mailben, akár telefonban, akár SMS-ben. Egy átverés kategória még, amikor SMS-ben kérnek választ, és akkor ilyenkor valami szuperemeldíjas SMS-t fogunk elküldeni, és akkor így lopják el a pénzünket. Tehát nagyon-nagyon óvatosan kell ezekkel a beérkezett üzenetekkel bánni. Minden váratlan, gyanús, pénzmozgást kívánó üzenetet tekintsünk nagyon-nagyon-nagyon fenntartásokkal. Még egy kategória, amikor már csak azzal vesznek le pénzt a számlánkról, hogy telefonhívást kell felvenni, mert hogy az valami ML-díjas hívás lesz, és igazából csak azzal, hogy beszélünk velük, már ezzel fogy a pénzünk. Tehát sokféle trükk van, nagyon-nagyon óvatosnak kell benni, minden ismeretlen számról érkező hívást, üzenetet nagyon-nagyon komoly fenntartásokkal kell kezeljük. Milyen jó tanácsokat tudok végső soron mondani? Mindig résen kell legyünk. Tehát ezt nem tudjuk megkerülni. Egyre több csalás van körülöttünk, egyre kifinomultabb módszerekkel, egyre jobb technológiai lehetőségekkel vannak felszerelve a csalók. Nagyon ügyesek, nagyon trükkös módszereket alkalmaznak, mindig résen kell lennünk. Ha bármilyen szokatlan dolgot észlelünk, szokatlan üzenet jön, szokatlan kérés jön a főnöktől, ismeretlen számról érkezik hívás, SMS, azonnal gyanakodjunk, hogy ott gond van, vagy mondjuk ránk ijesztenek, hogy bajba került barátunk, családtagunk, és egyébként mondjuk SMS-ben kapunk ilyet, de hívni nem hívhatjuk őket. Tehát sok-sok gyanús jel van, hogyha az ember ezekre odafigyel, de ugye érzelmeket kelt, és ránk ijeszt, és amikor kikapcsol a kritikai érzékünk, tehát ezekkel nagyon-nagyon észnélen és nagyon-nagyon óvatosnak lenni. Szokatlan dolgok kérése, azonnal gyanakodjunk. Ha ránk ijeszt bármi, azonnal gyanakodjunk, hogy az nagy eséllyel átverés lesz. Ami túl szép ahhoz, hogy igaz legyen, tehát fantasztikus összegeket, nyereményeket kapunk, mindig gyanakodjunk, rá kell kattintani valamire, hogy azt megkaphassuk, rá ne kattintsunk, le ne töltsünk, telepítsünk semmit a gépünkre. Minden, ami érzelmet próbál kelteni, az legyen gyanús, mert álhírek, átverések egyik fő módszere, hogy érzelmeket keltenek. Még egy dolog, hogy soha semmit ne töltsünk le a gépünkre, ne nyissunk meg semmilyen csatolt fájlt, ami ismeretlentől származik, vagy hogyha úgy tűnik, hogy ismerőstől származik, akkor is nézzük meg, hogy tényleg az ő e-mail címe, írjunk rá egy üzenetet, hogy egy más platformon tényleg te küldted, rákattinthatok-e, én a magam részéről ezt szoktam csinálni, ez is jó módszer. Hogyha azt mondja, hogy ő nem küldött semmit, akkor gyanakodjunk. Pénzügyi átutalásokra ez fokozottan igaz, de hogyha e-mailt kapunk, ugye a kurzort mindig vigyük a feladó címére, mert meglepetés érhet, hogy nem arról a címről jött valójában, mint amit kijelez nekünk a rendszer. Ha link érkezik, betűről betűre nézzük meg az URL-jét, mert lehet, hogy semmi köze nincs ahhoz a céghez, aminek a nevében írták nekünk azt az e-mailt. Helyesírási hibák, elírások, megfogalmazási hibák, ékezet hibák, írásnyelek halmozása, kisbetű, nagybetű, rossz design, kisebb betűk, aztán nagyobb betűk használata, tehát eltérő betűméretek, ez mind átverésre utal, tehát a legapróbb részletekig kell mindent megfigyelni ahhoz, hogy ezeket ki tudjuk védeni. Ezeket a forrásokat használtam föl. Nagyon szépen köszönöm a figyelmet, reméljük, hogy ezáltal sikerült néhány embernek segíteni
segíteni, hogy elkerülje az átveréseket.